És most eljött a nagy pillanat, amikor bemutatjuk az első páros tagjait, egy csodálatos hangú törékeny énekesnőt és a jóban rosszban színészét, Csézi és Gesztesi Károly. Sziasztok! Jó reggelt! Ti ismertétek már egymást egyébként? Nem. Most mutatkoztatok be itt a sminkszobában? Vagy azért még most se ismerjük őket, de összehoztak minket. De mit szóltatok akkor, amikor kiderült, hogy egymásnak lesznek a párjai? Először mondta, és utána én alapítom a véleményemet. Jó, hát tulajdonképpen felhívtak, épp reggeli teámat költöttem el a teraszon, és a második mondatban azt gondoltam, hogy nem vállalom el, mert nem szeretem ezeket a dolgokat. De mit, a versenyzést? Nem a versenyzést, szeretem, hogy kiállok és énekelek, ezt én soha nem csináltam. Idegen tőlem ez a dolog, de aztán mondták őt, hogy ő lesz, meg az énekelni meg szeretek, meg zongorázni szeretek, úgyhogy az 5. mondatnál azt mondtam, hogy jó. Tényleg, és az elején az volt, hogy nem, mert és utána sikerült meggyőzniük ezzel, hogy azt ők nem győztek meg, nem tudták, hogy én másik mondatnál az nem, csak hogy sikerült meggyőzniük ezzel, hogy ezeket elmondták. Semmiért nem mondtak, hogy meg akartak győzni. Én magamat győzködtem közben, hogy miért jó ez nekem. És Csézi, neked miért jó ez? Ez egy nagy kihívás szerintem egy énekesnek, hogyha duettezhet. Egyébként is, ha valaki együtt zenél valakivel, az egy fantasztikus dolog, és ez pedig egy külön nagy lehetőség. És hogyha valaki tud énekelni egy picit is, vagy szeret, azért én nagyon örültem, mikor megtudtam, hogy ő lesz a párom, mert egy teljesen más vizeken nevezhet az ember, vagy jobban ki tud bontakozni, vagy választhat bármit, vagy tényleg a művészetnek azt a fokát is esetleg meg tudja mutatni, mit szeretne, hogy lásson a közönség. Úgyhogy én bízom benne, hogy nagyon jó lesz együtt zenélni, és hogy tovább jutunk a heteken majd. Biztos. Abban én egészen biztos vagyok, hogy ti nagyon sokáig el fogtok jutni, és ebben az egészben az a legjobb szerintem, hogy egy ilyen stílusparádé. Tehát, hogy én nem tudom, színészként engem az foglalkoztatna, nem tudom, Karcsi, te ezzel hogy hát azért itt bátran lehet hülyét csinálni magunkból, meg igen, bátran lehet komolynak is lenni, tehát itt csomó minden oldalunkat meg tudjuk mutatni. Igen, pont erről ez is szimpatikus az egészben, hogy lehetsz bohóc, énekelsz nagyon komoly dalokat, szóval bármit csinálhatsz, tele vagyok ötletekkel. Az azért nagyon nagy for, hogy énekelni, elég jól énekelsz, zongorázni pedig szuperül zongizol, nem? Tehát, hogy hát, amit én hallottalak, az szuper volt. Nekem, vagy legalábbis hozzám képes. Nem? Tehát azért az egy olyan for, hogy tehát a zenében te otthon vagy. Ez kétségtelen. És a táncban? Én azt mondtam, hogy nem tudok megmozdulni. Na, de ő ki fogja bulizni magának, hogy ne is kelljen táncolni, mindig csak ott fog így ülni, vagy így zongorálni. Adjatok egy viszkit, és majd úgy csinálok, mintha. Nem kell öt félteni. És Csézi, te hogy táncolsz? Hát nem tudom, annyira én sem vagyok ez a nagyon bulizós típus, vagy igazából szeretem szórakoztatni a közönséget, de nem hiszem, hogy a cukaharát mondjuk megugrom a színpadon, de valamit szeretném, ha megmozdulnánk majd, főleg, hogy olyan dal lesz, hogy majd ráveszem, mert ő már akudozott. Ezek picik, ezek jó. Csézi, téged többnyire az emberek azt gondolnák, hogy egy nagyon komoly, kifinomult, ugye törékeny, visszafogott nőnek gondolunk, és ebben a versenyben ugye beszéltünk itt arról, hogy mindenféle stílusokban ki kell próbálni, hogy mi az, amire vágysz, hogy mondjuk legyen egy diszkós sláger, egy abba, vagy mi lenne az, amit még sose csináltál, és nagyon ki szeretnél próbálni? Hát nem vagyok annyira visszafogott, otthon erről tudnának mesélni. Ezért az ember csak viselkedik, hogyha egy picit szerepel, nem szerepet játszik, csak picit visszafogottabb. Hát hip-hopot én úgy gondolom, és rapet nem tudom, hogy fogunk énekelni, szerintem nem, de mondjuk az egy nagy kívás lenne. De én mindent szeretek egyébként, tehát a rockot, a bármit, tehát, és pont ez a jó ebben a versenyben, hogy minden héten más mutathatunk meg. Nyilván van valamilyen ilyen izgalom vagy izgulás faktor, így főleg az elején, de nekem például a Karcsival, amikor azt hiszem kétszer is vezettük, többször is forgattunk együtt, amikor vele kell játszani, akkor mindig van egy olyan stabilitása, hogy rá kell nézni, tehát ő nem mozog, ő stabil ott áll, mint egy ilyen kő, mint egy medve, így bele lehet. Hát ez azért kicsit könnyebbség, nem? Tehát őre lehet támaszkodni, számítani. Nem tudom, mert még ennek előtte állunk. Tehát most megnyugtatunk. Igen, egyébként tényleg nagyon megnyugtató, tehát szerintem nem is látszik rajta, hogyha egy picit izgul majd a produkciók előtt. Egyébként jó, hogyha az ember egy picit
izgalmi állapotban van, mert akkor jobban oda koncentrál, de hát ez Igen. a színházban bárhol Fia, most azt intetted a fejeddel, hogy hogy te nem látszik rajtad, vagy nem fogsz izgulni? Nem izgulok. Ne hülyéskedj. Tényleg? Ha, Soha. Nem izgulsz? Nem. de a pulzusod csak felmegy. Nem. Hát akkor meg, hogy Nem lehet tudom, ez? felmegy, ott már fölmegy, Ott de már előtte fel. semmilyen izgalom nincs. Szeretném jól leadni azt, amit a produkciót magát, innen is, meg innen is, és arra koncentrálok, hogy ez jó legyen, de nem izgulok, hál' Istennek a főiskola óta. De jó. Igen. Szóval ez komoly. Oké, te is akkor. Te izgulós vagy egyébként? Egy picit mindig. Picit mindig. De kell is, nekem kell, hogy egy picit Igen, jobban valamit verjen ad, valamit ad, igen. igen, tehát hogy nem 54-es pulzussal mész ki, tehát Nem úgy, hogy görcsöt kapjon az ember, de egy pici kell, hogy legyen. Mennyire fér most bele az életetekbe ez, mert azért ugye mindig azt mondjuk, hogy ez a műsor ez egy szórakoztató show, nevetés, táncok, jó zenék, de hát azért ez egy irgalmatlan munka lesz hétről hétre vasárnaponként megtermelni ezt egy produkciót. Azért ez nagyon, nagyon nagy munka, hogy mennyire fér most bele ez nektek az életetekbe? Elég sűrű a program. Én egy lemezkészítés végén járok, és egy ruhakollekciónak is a végén, egy saját kollekciót szerettem volna megmutatni. És ebben a műsorban pedig azt szeretném elmondani, hogy mi választottunk egy olyan koncepciót, hogy magyar dalokat szeretnénk csak ebben a versenyben. Tényleg? megmutatni. De jó. Igen, mert ez nem egy nemzetközi verseny, ez itthoni emberek, magyar embereknek szól, és szerintem gyönyörű és színes a paletta, és lehet miből válogatni, és mi erre szeretnénk fókuszálni, ezt mi megbeszéltük az elején, hogy ezt követjük. Ez Ezt nagyon jó. elmondtam, Esetleg ugye? elmondjátok, hogy mi lesz az első dal? Nem. na jó, hát akkor ezt majd meglátjuk. Nagyon sok sikert, gratulálunk, és tök jó, hogy itt Köszönjük voltatok. szépen. De jó.